Hát itt vagyunk Las Palmas Triana nevű negyedében, amely arról kapta a nevét, hogy Sevilla városban van egy ugyancsak Triana nevű negyed, ahol a cigányok laknak, és a cigány bevándorlók zöme onnan jött ide, ezért onnan nevezték el ezt a városnegyedet. Ez az utca egyébként a Calle Mayor de Triana, a fő bevásárló utca észak-dél irányban, Sevillát, a városrész, forgalommentes utca, divatos boltokkal, és esténként itt passzeóznak a helyiek, itt ilyen esti kis sétát szoktak tartani. A Calle Mayor de Triana ugyancsak híres, szép és változatos lakberendezési kiegészítőiről, különösen a modernizmus, a spanyol szecessió stílus széles választéka miatt. Nem engedélyezett, hogy a boltok homlokzata túlságosan elüssen a környezetétől, így még a McDonald's is beleolvad a környezetébe. Ettől nyugatra található a Plaza de Colón, ahol a felfedező egy szép mellszobra található, valamint Triana legrégebbi temploma, az Iglesia San Francisco. Itt nem messze van egyébként a utcától a Teatro Pérez Galdós, Triánának a színháza. Ez az út egyébként egészen a Parc de Sant Elmo-ig tart, vagy vezet, ez jelöli a Triana negyednek a határát. No és persze ez a kivétel, az üvegpalota. Régi a könyv. Azóta már válság van, és a pénz az pénz itt is. Persze megépíteni meg tudták, csak üresen áll. Van benne bank, nem? La Caja. Ez a bankja. Menjünk be. Itt van. Maga felé kicsit, tör.